Kezdőben a nagy való. Ne szolgatjál! Hogy kéne meglépni számot? Ja! Hogy foszik? Azaz, csöcsös. Én nem megy följebb. Ja, szedd bele. Húzd rá! Fölmegy az aljába húzzá, és úgy könnyebb lesz. Alulról még húzzá, és könnyebb. Azaz, azaz, azaz. Nem, valószínűleg nem jó, mert ennyi elesik ott. Nehogy esel, majd elkaplak. Ott a kopasz megtart. Megy az, megy az, megy az. Hoppá. Ez baszott durva. Azt mondja, hogy nem szépen. A vállaidra nem fog felmenni. Hát így sem egy brand. A fasz. Széles a vállam, főleg nem megy. Ja, az nem. Fordítva kellett volna. Nem megy be a De vállam. figyeld, hogy na most lökjél rajta egyet. Nem, Hát ez gyönyörű. Ez egy szimpla kedd délután. Várj. rendőr kiadfogja kapom majd. Tudtál! Hát